Jó estét kívánok! Torokszorító, megdöbbentő hír érkezett hozzánk az NSK-ból pénteken délután. Megtudtuk, hogy a mindeddig legeredményesebb és talán legtehetségesebb magyar autóversenyző edzés közben életét vesztette. Kesjár Csabáról van szó. Miután nagyon kevés hivatalos hírt kaptunk eddig, egyik közeli ismerősét kerestük fel, Werner Imolát hallják. Úgy tudom, egész élvezettél, egyfolytában jöttél haza. Kint közelebbről mit lehetett tudni a tragédiáról? Nem én vezettem, hanem az édesapja, de hát amit el tudnék mondani, az annyi volt, hogy én már akkor érkeztem oda, amikor az autót már csak darabokban láttam, a baleset már megtörtént. Elindultam gyalog a kanyar felé, mert mondták, hogy kisodródott. Mikor odaértem, akkor láttam, hogy mentőautók veszik körül az autóját, és amikor ráálltam a kocsira, akkor hát elkezdtem kiabálni, hogy mondják meg, hogy hol van, és látni akarom, és engedjék, hogy hadd nézzem meg. Akkor mondták, hogy már nem engedik, és meghalt. Féknyomnak úgy szólt a hír, nyoma sem volt. Nem fékezett. Nem értem, hogy mi történt, de a kormányt nem fordította el, a sebességi fokozatokból nem váltott vissza, nem fékezett, a kanyarra nem készült fel egyáltalán. Ott a szakemberek, ismerősök, versenyzőtársak mivel magyarázták ezt a valóban érthetetlen tragédiát? Érthetetlen számukra is, de én nem tudom, mert az események után egy órával beültünk az édesapjával és a magyar szerelővel, a barátjával az autóba, és hazajöttünk azonnal. Úgy hallottam, hogy ott utána az eset kapcsán még a versenyzőtársak is összejöttek, tanácskoztak, le is mondták a másnapi futamot. Együtt éreztek a családdal és hát velünk, és nem akartak versenyezni, mindenki nagyon szerette a Csabát. Lemondták a versenyt, igen, elmaradt. Mi is együtt érzünk.